mentünk. 100 föl, bal 2 hosszú. Bal 2 hosszúra 50, jobb 4-es úton. 50, jobb 4-es úton. 100, bukkan bal egy dob. Bukkan bal egy dob, mögötte 50 sima jobb. 50 sima jobb. És bal 2 levág, után 300. 300, jobb 1-es. Jobb 1-esen rajta a jobb 3 nagyon hosszú, középen dob. Jobb 3 nagyon hosszú lesz, középen dob. A jobb 3 végén a hír az dob. És 300. 300 bukkan sima bal, utána jobb 2-t fékezed az úton, és rajta a bal 6-os. Jobb 2-t fékezed, rajta a bal 6-os. Ne csúszunk, ne csúszunk. 50 jobb 5-ös levág. 200. Sima jobb. Sima jobb után. 50 bukkan sima bal után bal 2 hosszú levág, bal 2 hosszúra 50, jobb 2 törik és levág, jobb 2 törik levág, 100, bal 2 levág hosszú, 100, bal 2 levág hosszú, bal 2 levág, és 50 sima bal, és sima bal levág egyíben, a második sima bal levág egyíben, és 100, vége jobb 6-os sodor, a fékút szigorú. Bal 3 úton, és rajta a bal 4-es úton törik a bal 4. Törik a bal 4. Ez az. 200 sima jobb. 100 sima jobb után 100 bukkan sima bal levág, átmegy, és 100 lefelé dobál, bukkanon átmész, és még 100 lefelé jobb 4-es levág. Ez az. 300 sima jobb levág. 300 bal 2 levág és törik a bal 2. Bal 2 levág és törik, és 200. 200, jobb 1-es levágod. Jobb 1 levágra 100, sima jobb után 200. 200 sima balra 50, bal 3 hosszú szurkos, és a bal 3 után 50 lassító jobbról. Lassító jobbról. 200, bal 2, ez az aknafedeles, bal 2 és 100. 100 sima bal úton, és 300 bal 5-ös szigorú úton, és szűk, és belül betonpatka. 50, bal 3 gyors. Ez az. 200, jobb 3 gyors levágod, jobb 3 után rajta a jobb 1. Levágod, és jobb 1. Jobb 1, 300, jobb 3 gyors, kicsitő. Jobb 3 gyors, kicsitő. És rajta a bal 2 gyors. Bal 2 gyors, és 100. Jobb 2-t levágod, ból sima bal levág. Jobb 2 levág, sima bal levág, és 300. 300 jobb 3 úton és gyors, jobb 3 úton és gyors. 200 bukkanon átmegy, mögötte bal 2 fékes törik levág szigorú. Fékes törik levág szigorú, és 200 jobb 1. Jobb 1. 200 bal 2 levág hosszú, bal 2 levág hosszú, mögötte még egy bal 2, az az úton bal 2. 300 bukkan átmegy, mögötte 50 bal 2 törik levág. 50 bal 2 törik levág, és 100 szurkos az út, bal 3 úton és gyors, bal 3 úton és gyors, és 300. 300 jobb 3 úton gyors, jobb 3 úton gyors, és bal 2 úton fékezed utána az 50-et, mert jobb 6-os úton és sodor. Jobb 2 útonból bal 2 úton, bal 2 után jobb 2 úton, lassú a jobb 2, és lassú bal 2 hosszú, és jobb 3 úton hosszú, jobb 3, 50 sima balra 100 bal 1, bal 1-es után 50 jobb 3. Jobb 3, 200 sima bal, levágod és dobál a sima bal, és rajta a bal 6-os. 100 jobb 2 hosszú, jobb 2 hosszú,
Jó.